Ezsír életmód percek itt a Life Networkön, üdvözlöm Önöket! A következő 5,5 percben látni fogják, hogyan faragott valódi harcos riporterünkből Bárdossy Sándor. Az olimpiai ezüstérmes birkozó egy egészen különleges módszert mutat be, amivel a harcosabb kedvűek testüket edzhetik, a neve pedig MMA. A vérünkben van a küzdés. Jobb, ne esd bele. A harc. Jaj, de jó. Ezt kár tagadni, mert tény. Maximum az lehet a vita tárgya, hogy ez jó, vagy sem. Belé püppü. Vagy az, hogy vajon ki fog nyerni ezen a meccsen. Egy komoly meccs két komoly harcost kíván. Minden adott egy jó meccsre. Sose bújj alá! Fogjál, fogjál! Na jó, nem mindenki lehet profi MMA harcos, mint Sándor, és ne feledjük, neki is el kellett jutni erre a szintre. Amikor abbahagyta a versenyszerű birkózást, neki a következő állomás a szumó lett. Így jött, hogy hát próbáljuk ki. És akkor kipróbáltam, ugye a szumóba lehet ütni is, majdnem mindent lehet csinálni, sokkal szabadabban. Kevesebb a szabály, kevesebb az ökörség. Viszont a mérkőzések eldöntését tekintve a bíró jelenléte igazándiból gáncegál, mert a bíró levezeti a mérkőzést, mint olyat, kihirdeti a győztest. De mindenki egyértelműen látja, hogy ki győzött és miért győzött. Pont azért, mert egyszerűek a szabályok. Tehát nincs vita. Aztán jött az MMA. Az MMA a mai napra már egy annyira komoly és profi sportággá fejlődött. És még egyszer hangsúlyozom, sportággá, hogy elindulva attól, hogy az ókori olimpián ugye mint pankrész háromféle birkózás mód volt, a pentatlon, a szabadfogás és a pankrész. A legnagyobb bajnokok mind a hármat meg tudták nyerni. Ez a legnemesebb küzdelem, a legösszetettebb, a küzdősportok királya, az MMA. Ebben minden benne van. A keleti harcművészetektől kezdve, a nyugati, akkor az ökölvívás, a klasszikus, ebben minden. Mindenhez egy picit konyítani kell, az a legjobb MMA-s, aki mindenből tudja azt, ami kell ahhoz, hogy ott hatékony legyen. De miért lett az MMA a küzdősportok királya, hogyha valóban az? Mert a boxoló biztos leütni a birkózót, akkor a másik azt mondja, de hogy is a karatés leütni ezt vagy azt. Igen, na de ezt ki lehet próbálni. Mérjük meg őket. Egyforma súlyúak, egyforma erejük, akkor csinálják. És erről szól az MMA. És ebben pont ez a szép. No, akkor egy kis alapot illik el sajátítani, ha nem is a küzdőtéren még a gyakorlatot, legalább az elméletet. A leggyakrabban használt eszközeink, 14-es, 16-os nagykesztyű, direkt azért, hogy ne okozzunk tényleg csúnya sérüléseket egymásnak. A másik eszköz, amit nagyon gyakran használunk, lábszárvédő, szintén azért, hogy ne okozzunk egymásnak komoly sérülést. A harmadik eszköz a saját védelmünkre van. Hát nem kell elmondanom, én is nagyon védem a műszert. Ez egy szuszpenzor. A negyedik eszközünk pedig szintén a saját védelmünkre, hogy maradjon is a fogainkból sok minden jó sokáig, nem azért, mert kiütik, hanem mert összekoccannak a fogak, stb. Lepattog. Nem akarom részletezni. Két komponensű. És megmutatom azt, a kesztyűt, amit leginkább versenyen szoktunk használni, de például zsákolni nagyon jó benne, szeretjük, és a tanítványaim is. Ez egy MMA kesztyű, ez tipikusan arra való, ebben bunyóznak versenyen az MMA versenyzők. Akkor küzdjünk kicsit, de csak úgy finoman. Fönn van a kéz, tedd föl, és szűken vagyok. Azt javaslom, hogy az állunkat rejtjük el. Állj meg, tedd föl a kezed. Aki így gondolja, hogy ez egy nagyon durva sport és egy nagyon agresszív sport, annak azt kell, hogy mondjam, hogy igaza van. De most igazándiból a filmtörténelemből tudnék idézni, ez a legjobb példa. Ha megnézel egy régi, mit tudom én, krimit, egy Hitchcock filmet, és ott még fekete-fehérben, és ott leszúrnak valakit a filmvásznon, azt abban az időben azt úgy látták az emberek, hogy úristen, ez meghalt, úristen, folyik a vér, úristen. És nézd meg a mostani mozifilmeket. Ha az első 5 percben nem ölnek meg 15 embert, kijössz a moziból, mert ez egy szarfilm. És ez ugyanígy fejlődik a sportágokban is. Az MMA is, mint a legtöbb küzdősport, nem csak erő és harc. Rengeteg más, fontos dolgot is tanul az ember az edzéseken. Amit itt megtanulsz, a kitartás az egy elengedhetetlenül fontos része a dolognak. A fájdalomtűrés, a kitartás, olykor a maratontűrés, de
de inkább az, hogy tényleg kapsz egy olyan tartást, egy olyan a legősibb emberi tulajdonságodból, magadból veszel elő dolgokat, hogy lehet, hogy nem is tudod magadról, de mégis ott van benned. Amikor eljön a pillanat, akkor így fókuszálni kell a feladatra. És ha megvan a feladat, akár sikerült, akár nem, még a versenyen is egyébként így van, egymás hátát lapogatva barátként lépünk ki a ketrecből, és a büfében együtt tisszuk meg az üdítőt. Ahogy Sándor mondta, a küzdősportok királya az MMA, ami megmozgatja az egész testünk, és mellette még fegyelemre is tanít. Így lehet, hogy még egy-két kisebb csodát is véghez tudunk vinni. Úgy de jó! Láthatták, ehhez a küzdősporthoz aztán tényleg kell az állóképesség. Önök kipróbálnák? Írják meg nekünk, címünk info@lifenetwork.hu, és ne feledkezzenek meg rólunk, tudják, Ezs Zsír mini magazinok folyamatosan itt a Life Networkön. Találkozunk még. Viszlát!